kiemeli meg akkor, nem majd én akkor. Jó napot kívánunk, kedves nézőink! Két állatot szeretnénk bemutatni, Csintit, a csodakutyát, és a galambot, akik szimbiózisban élnek. De nem úgy, hanem fordítva. Hát a kutya hozzám ragaszkodik, hűséges állat, de nagyon szereti a galamb társát is. Ők szimbiózisban élnek. Tehát az mit jelent, hölgyem? Ön jobban tudja. A szimbiózis az, hogy elválaszthatatlanok egymással. Tehát nélkülözhetetlenül élnek egymás mellett. Igen, ezt... Nem tudnak már egymás nélkül élni. Például a fehér fagyöngy és a benne élő gombák. Értem. És hogyha ne adj Isten valamelyiküket, Ez egy ökológiai kapcsolat. a kis galamb elpusztulna, akkor Csintit gondolom ez megviselni. Igen, természetesen. Tehát szegény. Hát reméljük, hogy egyformán fognak egy élethossznyi életet élni, mert látszik, hogy nagyon egymásra talált a két állat, és szeretik egymást. Nem baj, jó van. Jó. De aranyos. Gyere! Köszi. Gyere csak!